Most pedig szeretném megmutatni 2 év tapasztalatát a csepegtetőrendszerre kapcsolatban. Aki esetleg az első videót nem látta, annak elmondanám, hogy van ugye egy ciszternám, benne van egy szivattyú, és egy időzítővel töltök egy hordót. Ez nagyjából 10 percet megy naponta. Ugye ez a hordó egy még telepről származik, meg a cső is, a vascső. A többi az vásárolt. Ugye KPL csővel megyünk, 5/4-es KPL cső. Jelenleg is megy a csöpögtetés. A KPL csövek egy csatlakozóval a szalagba mennek át. A csepegtető szalagok így vannak lerakva. Bármilyen kanyart bevesznek, legnagyobb meglepetésemre. És most is lehet látni, ahogy csöpögnek. Az eredmény itt látható a paprikán, illetve a paradicsomon. Na, kezd kiürülni a rendszer, most már serceg. Ugye a hátránya, hogy füvet azt nehéz nyírni. Kerülgetnie kell a csövet, illetve hát nem túl dekoratíva, hogy itt kúszik-mászik végig a kertbe. De rendkívül kényelmes. A zuborkák is pillanatokon belül kijöttek. Kis paprikák már kifejezetten jól érzik magukat. Lehetne egy kicsit több víz a rendszerben, az biztos. De akkor viszont hamar elfogyna. Ez így takarékos és kényelmes.